Sziasztok, én Szakonyi Milán vagyok, ismét Plug and Play napot tartunk ma a csatornán, ugyanis a pofon egyszerűen használható audioeszközök továbbra is hódítanak a tartalomgyártók körében, úgyhogy a következő pár percben megnézzük, hogy a Sennheiser, mint legendás audiotermékeket gyártó cég, milyen eszközzel bővíti az USB mikrofonok népes csoportját. Tartsatok velem! A Sennheiser Profile családjába tartozó termékek kifejezetten a könnyedén beállítható, gyors, egyszerű és hatékony felhasználásra vannak kihegyezve, ilyen például a Profile Wireless, ami főleg videós tartalomgyártóknak készült, és egy tényleg zseniális eszköz, akár az egy, akár a két adóval ellátott verzió. De ebbe a családba tartozik a Profile USB is, ami a mai videónk alanya lesz. Kétféle verzióban is megvásárolható, a kisebb csomagban egy sima asztali körtalpas állványon ül a mikrofon, ami kezdetnek nem rossz, de ha a legtöbbet akarod kihozni az eszközből, akkor szerintem érdemes a streaming setet választani, ahol egy brutál masszív tartókonzol is jár hozzá. A méretes dobozban ezt meg is találod, egy igencsak erőteljes asztali rögzítővel együtt, találsz még egy kis logóval ellátott hordozószütyőt, egy 3 méteres USB-C kábelt, némi dokumentációt és magát a mikrofont. A Profile USB méretügyileg valahol az arany középút a nagymembrános kondenzátor mikrofonok körében, kisebb és könnyebb, mint például egy Rode NT1000 vagy egy SI 2300, de azért akadnak olyan mikrofonok is, amelyeknél nagyobb. Szerintem pont ideális, hiszen ahhoz nem túl nagy, hogy mondjuk zavaró legyen egy streamben, de ahhoz meg elég nagy, hogy elférjenek rajta a szükséges potik. Anyaghasználat tekintetében egy szavunk nem lehet, masszív fémházas, kiválóan összeszerelt mikrofon, állítható dőlésszöggel. Alul megtaláljuk az állványfoglalatot, szabványos átalakítóval együtt, a hátoldalon kapunk egy fejhallgató kimenetet, amit hangkártya outputként és direkt monitorozáshoz is használhatunk, valamint itt találjuk az USB-C csatlakozót is. A mikrofon elején láthatunk először is egy nagyon puha tapintású mute kapcsolót, amelynek aktuális helyzetét a LED-ek segítségével könnyedén nyomon követhetjük. Alatta találjuk a gain potmétert, amellyel a bemeneti jelszintet lőhetjük be, ha esetleg túltoljuk, akkor pedig szintén kapunk vizuális visszajelzést. Az alatta lévő rendkívül hasznos potméterrel a mikrofon késésmentes direkt hangját keverhetjük a számítógépből érkező hangokkal, tetszőleges arányban, így tök jól be tudjuk lőni akár egy gameplay stream esetében a játék és a hangunk hangerejét, vagy akár ha zenei alapra énekelnénk, akkor itt is megtalálhatjuk a megfelelő balanszt. Legalul pedig a fejhallgatónknak egy külön hangerő potmétere van, tehát minden adott ahhoz, hogy bármilyen felhasználáshoz ideális hangzást tudjunk létrehozni. A mikrofonhoz semmilyen applikáció nincsen, tehát szó szerint plug and play, ha bármilyen dinamika, hangszínszabályozást vagy effektet szeretnénk, akkor azt a streaming vagy recording szoftverükben kell megoldanunk, de kérdés, hogy van erre szükség egyáltalán. A csatornán volt már videó például a Rode egyik USB mikrofonjáról, ami egy dinamikus mikrofon, és hát ott azért nem árt némi hangszínszabályzás, viszont a Sennheiser is eléggé tudja, hogy mit csinál, és mivel ez egy kondenzátor mikrofon, ezért lehet, hogy nem is igényel különösebb beavatkozást. Ezt pedig csak is úgy tudjuk letesztelni, ha meghallgatjuk. Ebben a pillanatban már a Sennheiser Profile USB hangját halljátok. Az még talán nem hangzott el, hogy ez egy kardioid karakterisztikájú mikrofon, tehát kevésbé érzékeny a szoba egyéb részeire, sokkal inkább az előről érkező hangokat rögzíti, valamint használhatjuk 44.1 vagy 48 kHz-es mintavételezési frekvencián is, ez is egy fontos részlet. Visszatérve kicsit a tartókonzolra, továbbra is azt tudom mondani, hogy elképesztően stabil, simán elbírna szerintem sokkal nehezebb mikrofonokat is, többféle módon beállíthatjuk, valamint ha fontos a vizuál, akkor a kábelt is elrejthetjük, így nagyon minimalista és clean lehet a stream. Tök érdekes, hogy ennek a mikrofonnak is van egy ilyen Sennheiseres hangszíne, lehet, hogy ez így hülyén hangzik, de tényleg így gondolom. Szerintem streamhez kifejezetten jó, mert eléggé átszól mindenen, nagyon megnyerő hangszíne van. Ugyan a mikrofon rendelkezik egy beépített popfilterrel, de hogyha nagyon ilyen arcba mászós szandot szeretnél, akkor szerintem, mivel ez egy nagymembrános mikrofon, azért érdemes hozzá egy külső popfiltert beszerezni, hogy ne legyen probléma a PB betűkkel. De hát mivel az én csatornámat nézitek, nyilván meg fogjuk nézni zenei környezetben is. I took a plane over the stars. It didn't get me very far, baby. All my problems still follow me. I flew to the moon, but it wasn't far enough away from you, 'cause all my problems still follow me. And every night I close my eyes, all my troubles fade. Every morning when I rise, I'm just
sleeping in this bed. I'm just sleeping in this bed. I'm just sleeping in this bed I made, yeah. Én azt gondolom, hogy mivel ez egy nagymembrános kondenzátor mikrofon, így zenei célokra is jól használható, de a karaktere miatt valóban inkább a podcast vagy stream felhasználásra a legideálisabb. És mivel kompatibilis iOS és Android eszközökkel is, gyakorlatilag bárhol használhatjátok. Vagy ha csak szeretnétek megreformálni az utazós vlog vagy podcast fogalmát, akkor egyszerűen csítessétek rá a kesztyűtartóra ezt a streaming setet, és már is nagyon jó minőségben tudtok hangot rögzíteni, és az útközben megfogalmazódott gondolataitokat közvetíteni a világ felé. Kísérletezzetek, merjetek nagyot álmodni. Menjél már! A felvételek során azt vettem észre, hogy a mikrofon saját zaja egy icipicivel magasabb, mint amit én megszoktam. Ez akkor lehet probléma, hogyha nagyon-nagyon halk forrásokat rögzítesz, viszont egy normál beszédhangnál ez nem okozhat problémát, úgyhogy abszolút tudom ajánlani ezt a mikrofont, főleg az atomstabil tartó konzollal együtt, alappillére lehet egy jó streamnek ez az eszköz. Ugyan USB mikrofonokból már tényleg számtalan típus létezik, mindenféle árkategóriában, így ebben a formában ezt a streaming setet nagyon tudom nektek ajánlani, főleg, hogyha nektek is tetszett így videón keresztül a hangja. Az eszközt az audio specialista biztosította kipróbálásra, nagyon szépen köszönöm nekik, a leírásban megtaláljátok őket és a Sennheiser Profile cuccokat. Ha pedig még itt vagytok, kérlek titeket, hogy egy komment formájában jelezzétek, hogy rendelkeztek-e USB mikrofonnal, terveztek-e ilyet vásárolni, és hogy tetszett nektek a Sennheiser Profile USB. Nagyon köszi, hogy itt voltatok, ha legközelebb is szeretnétek értesülni videókról, ajánlom nektek a feliratkozás gombot, ha pedig tetszett, akkor nyomjatok egy lájkot, hát ha így több emberhez eljut. Találkozunk egy következő videóban, vagy egy koncerten. Sziasztok!